Köszöntöm a Világnézet hallgatóit és nézőit, én Tamás Csilla vagyok, és a stúdióban van már velem Pindrok Tamás, az Alapjogokért Központ vezető elemzője, akit köszöntök. Jó napot kívánok! Szép jó napot kívánunk, és hát akivel arról fogunk beszélgetni, hogy vajon lesz-e az új Európai Parlamentben egy szuverenista szövetség, egy erős szuverenista szövetség, de induljunk el szerintem Orbán Viktornak egy mondatából, amit a Kossuth Rádióban most a pénteki interjúban mondott, hogy akkor lesz béke és akkor lesz változás, hogyha Brüsszelben lesz változás. Úgyhogy előjáróban, és akkor tényleg csak most egy ilyen big picture-t kapjunk öntől, hogy lesz-e változás, annak fényében, hogy amik történnek ugye Európában, attól kezdve, hogy tüntetnek a gazdák, hogy ugye az AfD erősödik, viszont ellentüntetések meg vannak az AfD-vel szemben. Szóval forrong itt Európa, június elején lesznek az európai parlamenti választások. Ön mit vár? Jó kérdés, és jóslatokban nehéz bocsátkozni, de van egy olyan hangulat Európában, szerintem a hallgatók is érzik ezt, ami úgy az elmúlt 20-30 évben nem volt jellemző. Olyan társadalmi feszültségek vannak a migráció miatt, a háború miatt, az orosz-ukrán konfliktus miatt, és gazdasági válság, ami nem jellemezte az elmúlt évtizedeket, és azt az időszakot sem, amit kampánynak nevezünk, uniós kampánynak nevezünk. Hivatalosan még nincsen kampány, de hát már azért a politikában nincsen hivatalos, meg nem hivatalos rész. Igen, ilyen nincsen. Engem arra emlékeztet, amit Magyarországon átéltünk 2009-2010-ben, az a hangulat, az az optika, ami most van Európában, egyfajta változás előszele van Európában. Ugye az agráriumban dolgozók tüntetnek szinte már minden nyugat-európai országban, persze Romániában is volt ilyen, meg Lengyelországban is volt ilyen, meg van ilyen demonstráció, de az elhibázott európai politika az oka ennek. Persze természetesen az emberek a saját kormányaikon kérik ezt számon, és kérhetik is számon ezeket az intézkedéseket, mert ezek a kormányok támogatták ezeket az Európai Bizottság által kigondolt, eltervezett lépéseket, amik elhibázottak, és van egy olyan ország, Magyarország, amely láthatóan nem ment bele ebbe a kelepcébe, hiszen egy határozott politikai irányvonalat képvisel. A józanság jellemzi a magyar politikát, uniós politikát is. Persze azt látjuk, hogy ez a liberális elit, ami Európát uralja, ez majdnem minden Európai Uniós kormányt elérte, és mintha mi mennénk szemben az autópályán, sokszor úgy gondoljuk, de szerintem szembe lehet menni, mert hogyha olyan... alapján is ezt mondja? A csütörtöki EU csúcsa szerintem magyar sikerrel zárult. Látjuk azt, hogy az európai lapokban is megoszlanak azért a vélemények. Persze a baloldali narratíva Magyarországon felerősíti azt, hogy Orbán Viktor elszigetelődött. Hát 13 és 14 éve elszigetelődött Orbán Viktor. Aztán adják a kilincset nála is, meg hát őt vendégül látják mindenhol. Minden miniszterelnök vele akar tárgyalni egy uniós csúcs előtt. Láttuk a mostani felvételeket is, hogy Meloni asszony a német kancellárig, igen, a francia elnökig sorban álltak Orbán Viktornál, hogy tárgyaljanak vele, mert hogy olyan álláspontot képvisel Magyarország, ami a magyarok érdeke. Tehát a magyarok érdeke az, hogy ne menjünk bele a kelepcébe, amit már mondtam, mert hogy ez a háborús politika, a háború támogatása, a fegyverszállítások támogatása, illetve az a mezőgazdasági és agrárpolitika, ami ennek az egész globális politikának a része, amit egyébként gondolhatjuk, hogy nem Európában döntöttek el, hanem mint az amerikai progresszívok, a demokraták gondolták volna ki, és az európai elit tényleg megy pincsiként utána annak, amit ott kitalálnak. Ez Európa számára nem hasznos, sőt, tehát látjuk, hogy a mezőgazdaságot a háttérbe akarják szorítani teljes mértékben. A szankciók rosszat tettek az agrárgazdálkodóknak, hiszen látjuk, hogy az energiaárak kilőttek
nőttek, és az energiaárak befolyásolják a hazai, a tagállami támogatási politikákat is, a német támogatási politikát is. És a mezőgazdaság, ugye mindennel igen, a társadalompolitikában, a gazdaságpolitikában mindennel összefügg. Tehát az árak azért emelkedtek az infláció miatt, mert a mezőgazdasági termelők drágábban tudják előállítani ugyanazt a terméket, amit az ukrán mezőgazdasági termelők sokkal olcsóbban tudnak előállítani, meg nem vonatkoznak rájuk azok a szabályok, amit az uniós gazdálkodókra. Meg milyen minőségben, igen, azok a szabályok nem vonatkoznak, amik ránk vonatkoznak, és tényleg Európát ezek a mezőgazdasági termékek, az ukrán gabona, azok elárasztották, és az árakat lenyomták, nagyon olcsón tudják ugye eladni ezek a kereskedők, akik ezzel foglalkoznak. Most nem az ukrán termelőkről beszélek, hanem a kereskedőkről, akik megemelik az árakat, és mármint azokat az árakat emelik meg, ami a hazai gazdálkodók számára lényegesek, és válságba viszik őket. Tehát, hogy ez a hangulat, ami Európában van, és a migrációt még nem is fejtettük ki, mert az a mindennapi konfliktus, amit okoz. Mi ezt nem látjuk, mert a mindennapokban ugye nem élünk. Nyugat-Európában sokan vannak magyarok, akik élnek kint, és hát a hírekből azt halljuk, szerintem minden családnak van valamilyen rokona, aki kint él, és bizony nem azt mondják, hogy az integráció az nagyon jól haladna, sőt, hát a mindennapi életben, az iskolában is konfliktusok vannak ebből, hogy a muszlim gyerekek nem akarják elfogadni azokat a szabályokat. Ha már a gyerekek nem akarják elfogadni a szabályokat, akkor mi lesz a jövőben, elképzelhetjük. Tehát olyan társadalmi feszültségek vannak, olyan forrong Nyugat-Európa, és ez valamiféle változás előszelét jelzi a közvéleménykutatásokban is. Tehát ez megjelenik már akkor a közvéleménykutatásokban is? Csak azért, mert ugye hát ugye 15 óta megy ez aztán tényleg nagyon keményen, és azért azt lehetett látni, hogy nyugat-európai polgárok azért tűrik ezt a helyzetet, és valahogy az a fordulat, ami a mi várakozásaink szerint már meg kellett volna történjen évekkel ezelőtt, igen, nem történt meg. Most ezek szerint azt mutatják a kutatások, hogy itt tényleg várható egy fordulat? Igen, novemberi kutatásokat tudok, lehet, hogy vannak frissebbek is, azért a novemberiek azok egy európai szinten nem olyan régi kutatások, és itt a jobb oldala, mármint az a jobb oldal, amiről mi jobb oldalként beszélünk, a konzervatív, az identitás frakció megerősödése és a konzervatív frakció megerősödése a fontos. Ezek azt jelzik, hogy ezek erősödnek, ezek a frakciók, az igazi konzervatív pártok frakciói. Most még ugye ezekben a közvéleménykutatásokban nem csapódtak le az agrártüntetések, meg azok az utcai demonstrációk, amik most vannak januárban. Ugye valószínűleg ilyen szeptember környékén mérték igen, fel. akkor mérhették föl, vagy októberben. Tehát a politikának van egy dinamikája, ami egyébként kiszámíthatatlan sokszor, de azért lehet érezni a fordulatokat, amik jöhetnek. Hát mi már több műsorban is, más adókon, meg csatornákon nagyon sokszor elmondtuk, hogy ebből nagyon nagy baj lesz, már amikor kitört a háború. Mert hogy az a politika, például az energiapolitika, amit a nyugatiak követnek, az biztos, hogy nem fog, jót okozni a saját lakosaiknak, mert hogy nem csak a lakossági számlák, hanem a termelői számlák is meg fognak növekedni, amik az árak elszabadulásához fognak vezetni, és ezek társadalmi feszültségekkel járnak. Emlékszünk vissza, nem véletlenül mondtam a párhuzamot, 2010-zel a magyarországi párhuzamot, a 2002 és 2010 közötti időszakban. Mi ezt nagyon keményen átéltük, egy rossz kormányzás miatt csődben volt az ország, azt kellett rendbe hozni. És emlékszünk, hogy nem csak olyan feszültségek voltak, hogy hát rosszabbul éltünk és éreztük a pénztárcánkon, hanem bizony etnikai feszültségek is voltak az országban, és a cigány kérdés az nagyon, például a Jobbik megerősödéséhez vezetett. Tehát egy társadalmi feszültséget is okoz a bizonytalanság,
bizonytalanság, a biztonság és a gazdasági növekedés az együtt jár. De hogyha mind a kettőt elengedi egy európai kormányzat, akkor ezzel fog járni. És látjuk, hogy a közbiztonságot is elengedte a migráció miatt, és gazdasági válságot is teremtett saját magának ez az elit Nyugat-Európában. Tehát valamiféle ugyanazok a folyamatok játszódnak le. És ugye a szélsőségesnek mondott pártok pedig erősödnek, ahogy ugye említette, Jobbik is erősödött itt. Igen. 2009-2010 most nem a szélsőségekről van szó, hanem itt a józanságról van szó. Ami igen, csak el egy balansz, igen. Tehát ők visszahúzták egy picit a... Igen. Mondtam, hogy a közvéleménykutatások a jobboldal erősödését mutatják. A politikusok persze visszafogottan nyilatkoznak, a jobboldali magyar politikusok is visszafogottan nyilatkoznak, hogy hát reménykednek abban, hogy egyfajta egyenlő egalizációs folyamat zajlik a politikában a frakciók között, majd a választások után, tehát a néppárttal a jobb oldal, mert a néppártot azért nem lehet kiadni, a legnagyobb pártcsalád most is az európai politikában. A jobb oldal lehet, hogy több képviselője lesz, mint a bal oldalnak összesen. Ez lenne a Magyarország számára is a jó forgatókönyv. Igen, mondjuk ezek a számok, de ugye a néppártot nézve azért azt mondjuk, hogy jobboldali párt, de minőségét tekintve igen. Ez... Igen, most az a helyzet, hogy a szocialisták és a konzervatívok, ezek a néppárt, a európai néppárt, amit a Fidesz ott hagyott, emlékszünk, 2021-20 környékén kilépett a Fidesz ebből a frakcióból. Tehát ez egy erős frakcióval rendelkezik, és a szocialistákkal együtt koalícióban. Nincsenek, az európai politikában nem olyan koalíciók vannak, mint az egyes tagországokban, hogy akkor koalícióra lépünk és vezetjük az Európai Uniót. A parlamentben van egyfajta koalíció közöttük, és a liberálisokkal kiegészülve, akik a legrosszabb eredményre számíthatnak, meg a zöldek is egyébként. Tehát a baloldal részéről ez a két frakció, amely a közvéleménykutatások szerint eléggé vissza fog esni, és a szocialisták is visszaeshetnek. A két jobboldali frakció, az igazi jobboldali frakció, akkor fogalmazzunk így, az európai konzervatívok és az identitás frakció, az viszont ketten lehet, hogy egyfajta ketten együtt egy olyan számot adhat ki, mint a mostani szocialista frakció egyedül, vagy a mostani néppárti frakció egyedül. Azt viszont számításba kell venni a számolgatásoknál, és nehéz azért számolgatni, mert hogy 720 képviselője lesz az Európai Parlamentnek a következő választások után, nem 705. Tehát növekedni fog a képviselői szám. Ez is közrejátszik abban, hogy nehéz jósolni. Egy-egy tagország kapott több mandátumot, egy-két mandátummal több képviselő mehet ki adott országokból, Magyarország nem kapott plusz mandátumot, tehát hogy a számításoknál ezt is figyelembe kell venni, úgyhogy nehéz jóslásokba bocsátkozni, csak a közhangulatra alapozva láthatjuk, meg az elhibázott brüsszeli politikára alapozva láthatjuk, hogy az az elit, ami most vezeti az Európai Uniót, nem biztos, hogy vezetni fogja majd júliustól, augusztustól az Európai Uniót. Na, nézzük a Magyarország helyzetét. Ugye említette, hogy kilépett a néppártból, vagy kitették a néppártból, ugye itt még mennek a viták, ez hogy egy ilyen nyelvpolitikai csata, abszolút. De valójában a Fidesz kilépett, mielőtt kizárták volna, tehát nem zárták ki a Fideszt. Kilépett abból a frakcióból, az Európai Néppárti frakcióból, úgyhogy hiába itt a nyelvpolitikai csata, ez a valóság, ez a tény. Igen, hát tudjuk, hogy el van szigetelve Orbán Viktor, és hontalanok vagyunk, de ehhez képest ugye az Identitás és Demokrácia csoport hívta maga közé a Fideszt. Ők is hívták, illetve van egy másik alternatíva, úgy tűnik, hogy ugye a másik irányában nagyobb a nyitottság. Egyébként itt volt nem olyan régen Varga Judit, és ő is azért nem mondott biztosat azzal kapcsolatban még, hogy hova csatlakozik a Fidesz. Ön hogy látja? Én úgy látom, hogy nem kizárt az sem, hogy ez a két frakció ez valóban közeledni fog egymáshoz.
az európai konzervatívok és az identitás frakció. Pontos nevén mindjárt mondom az identitás frakciónak a nevét, identitás és demokrácia. Ebben olyan pártok vannak, amit említett az AfD, de az osztrák szabadságpárt is ott van, a Le Pen pártja, a francia nemzeti tömörülés is ebben a frakcióban van, míg az európai konzervatívoknál a lengyel PiS, az előző kormánypárt, és az olasz testvérek, az olasz kormánypárt, Meloni asszony vezetésével, ő is az elnöke ennek a pártcsaládnak, tehát két ilyen nagyon karakteres jobboldali csoportosulásról beszélünk, de a legkarakteresebb, azért ha haza is beszéljünk, az Orbán Viktor, tehát a Fidesz a legkarakteresebb európai jobboldali párt, és azért kellő súlya is van a Fidesznek. Azért ne felejtsük el, hogy 12 képviselője van a jelenlegi Fidesz-KDNP frakciónak, ami azért egy nagy szám. Minden frakcióban számít az, hogy a mostani választásoknál, egyébként az uniós választásoknál körülbelül ugyanez a szám fog kijönni, a várakozások ezek. Még hogy olyan, hogy 12 mandátuma marad a Fidesznek? Még hogyha a baloldal gyengül is, de azért azok az elkötelezett szavazók, akik egy uniós választásra elmennek a baloldalnak, fognak annyit mandátumot biztosítani, mint most. Az, hogy fog töredezni ez a baloldali pártstruktúra, az még egy nagy kérdés, hogy a DK mennyivel fog több mandátumot szerezni, a Momentum mennyivel fog kevesebbet szerezni, és a többi párt, hát szerintem a hallgatók sem tudnák felsorolni, hogy hány párt van már a baloldalon, de hát nekünk ezt fel kellene sorolni, de most én nem akarom felsorolni őket, de a DK és a Momentum között fog eldőlni, ugyebár ez a csata az ellenzéken belül. De hogy visszakanyarodjak a jobb oldalhoz, Orbán Viktor nem csak a számszerűség, tehát a Fidesznek a frakció száma a lényeg, hanem az a határozott politika, amit képvisel, és az Európában látjuk egy-egy csúcson, meg az a hype-olás, szép magyar szóval, amit Orbán Viktor szerez egy akciójával, Európában és a világban egyébként, az látja, hogy egy szimbolikus alakja a jobb oldalnak, és nem csak az európai jobboldalnak, hanem globálisan értem ezt, globálisan Orbán Viktor az egyik legkarakteresebb politikus a nemzeti oldalnak a világon, és az amerikai választások is nagyon fontosak lesznek egyébként, ezt se felejtsük el novemberben. Mert hogy itt most beszélünk a NATO, svédek NATO tagságáról, beszélünk az európai politika hozzáállásáról az ukrán kérdéshez. Ezek nagyon fontos dolgok, de hogyha időutazók lennénk, és nagyon szívesen elmennénk novemberre, és akkor, amikor a Trump, aki esélyes megnyeri a választásokat, utána 1-2 hónappal milyen politikai irányt vesz az Egyesült Államok. Abban azért nem lennék biztos, hogy a NATO az ugyanúgy fog maradni, és nem lennék abban sem biztos, hogy az ukrán politikája az Egyesült Államoknak ugyanaz fog maradni. Tehát, hogy annyi minden kiszámíthatatlansági faktor van a mostani világunkban politikai téren, hogy nehéz de ezeket talán már beárazza Európa, nem? Tehát igen. Például az, hogy az ukrán háborúból kivonul Amerika, ez igen, hát ez egy hatalmas hiba az európai elit részéről, hogy mintha az Európa maradna egyedül az Ukrajna finanszírozásában, és most nem arról van szó, hogy hát fegyvereket kell küldeni, 1-2 fegyvert kell küldeni, hanem az államot kell fenntartani. És azt nem az ukrán gazdaság termeli meg az ukrán állam fenntartásához szükséges pénzt, meg eszközöket, hanem az európai adófizetők, tehát itt mindnyájan mi fogjuk fizetni az ukrán államnak a létét. Már most mi fizetjük egyébként, számolatlanul mennek oda a milliárdok, és azért mondtam a beszélgetés elején, hogy egy eredményes politika volt az EU csúcson, amit Magyarország elért, mert hogy ezt még ellenőrizni sem akarták, hogy ezek a pénzek hova mennek az Európai Unió részéről. Tehát adunk 50 milliárdot, meg sokkal többet adtunk már, ellenőrizetlenül egyébként az elmúlt évben.
Tehát, hogy az milyen politika? Látjuk azt, hogy egy-egy pályázatnál vállalkozók sokat tudnának erről mesélni, uniós pályázatnál, még a legkisebb szögnek is utána néz az Európai Unió, hogy ki mire költötte ezeket a pénzeket. Ezt hagyján, de még előre 5 évre is, hogy az igen. A fenntarthatóság az megvan-e? Igen, tehát nagyon furcsa ez a hozzáállás, és Ukrajnánál pedig nem akarják még ellenőrizni sem, és kapjuk a híreket Ukrajnából, hogy a korrupció az mindent elborít, tehát a hadsereget is elborítja, hát hétről hétre újabb és újabb hírek jönnek arról, hogy milyen csalások történnek egy olyan hadseregnél, ami honvédő háborút folytat. Na most ez milyen honvédő háború, hogy közben a katonai vezetés pedig ellopja az ahhoz szükséges forrásokat, pénzt. Hát egy furcsa államról beszélünk, és egy ilyen Ukrajnát szeretne az Európai Unió a tagjai között látni. Nagyon furcsa világot élünk, de sajnos ez van. Nem biztos, hogy ugyebár egy új vezetés egyre elkötelezett lesz ebben a politikában, de itt is megvan a töredezettség, mert hogy Meloni asszony, az olasz kormány az támogatja ezt a politikát. Minden másban Magyarország egyetért vele, ebben az egy kérdésben úgy tűnik, hogy nem. És ebben lehetnek még viták, de hogy a politika egy összetett műfaj, ez is mutatja, hogy az együttműködés és az átbeszélés, a párbeszéd az nagyon fontos, és Orbán Viktor az elmúlt években, amióta eljött az Európai Néppártból a Fidesz, azon volt, hogy ezt a két frakciót közelítse egymáshoz, ezt a két jobboldali frakciót, párbeszédet alakítson ki közöttük, mert hogy az ellentétek azok nem szülnek semmit, csak az, amiben együttműködünk. És ezért lesz egy nagyon jó rendezvény a CPEC, az idei CPEC is, amit az Alapjogokért Központ rendez meg idén is, mert hogy ez a jobboldali gondolkodókat, politikusokat összehozza egy nagy fórumon, át lehet beszélni a vitás kérdéseket is, és amiben együtt tudunk működni, abban működjünk együtt, és szerintem ez fogja jellemezni a következő 5 év frakció munkáját is a jobboldali frakciók között. Egy kulisszatitkot elárultak itt az Ultrahang műsorunkban. Említettem önnek, hogy itt járt az AfD-nek egy vezetője, adott egy interjút, egy exkluzív interjút Király Tamás kollégámnak, és elárulta, hogy ugye beszélt Orbán Viktorral is, tehát próbált vele egyeztetni, és azt mondta Orbán Viktor, hogy igazából nehéz helyzetben van, mert hogy erős nyomás helyeződik rá azzal kapcsolatban, hogy ő most hova fogja pozícionálni a Fideszt. Ilyen dolgok is történnek az Európai Unió házatáján, hogy igen, hát a nyomást gyakorolnak azzal kapcsolatban, hogy hova menjen a Minden elképzelhető természetesen. Szerintem azért ez már olyan eldöntött kérdés, hogy melyik frakcióhoz fog csatlakozni a Fidesz, de még nem csatlakozott. Ez még csak diplomácia ezek szerint, igen, hogy... Igen, egyfajta. De ezt mondom, szerintem a legfontosabb az, hogy a két frakció között a Fidesz közvetíteni próbált. És valóban az európai jobboldali szavazók érdeke is az legyen, hogy ez a két frakció ne két frakció legyen a következő években. Nem tudom, hogy erre mennyi az esély természetesen, mert azokat a háttér mozgásokat az ember nem látja, nem lát bele ezekbe a dolgokba, és nem lát bele az ellentétekbe, mert hogy itt jobboldali pártokról beszélünk. Igen. Tehát azért azt nem felejtsük el, amelyek között azért erőteljes különbségek voltak, és most kezdtek talán közelíteni, nem? Tehát azért az AfD és Le Penék is azért ott voltak olyan kérdések, amik... Igen, a jobb oldalnak a bal oldalon könnyebb az együttműködés, mert ők globalista módon állnak a dolgokhoz, egyfajta ideológiailag vezérelt, egy közös ideológia, minden univerzális, mindent úgy gondolnak el, és valakit kigondolja Brüsszelben vagy Washingtonban, akkor az úgy lesz, vagy Soros György azt mondja, hogy migránsok jók, akkor az MSZP is azt mondja, hogy jó, meg Gyurcsány is elkezdi a kerítést bontani, meg nézelődik ott, mert hogy megnyomnak egy gombot, és akkor mindenki elfogadja, ez az internacionalizmus. Hát és a jobboldaliak ilyen önjárók? Igen, de emlékszünk Lenin óta, hogy ez így történik. A jobb oldal ez egy kicsit másabb azért, nem is kicsit, sokkal másabb, mert hogy itt önálló gondolatok vannak, mert nemzetben gondolkodnak. A nemzeti érdekérvényesítés az egy kicsit nehezebb műfaj, mint hogy megnyomunk egy gombot, és akkor szalutálunk, és azt csináljuk, elvtársak. Itt
nemzeti politikákról van szó, és a nemzetek ugye egymás között is versenyben állnak egymással, ezek a nemzetek, különféle nemzetek, és a jobb oldal a saját nemzete érdekét képviseli mindenhol. Tehát az együttműködésben van egyfajta ilyen, hát, hogy is mondja, egy cölöpök, ezek a cölöpök, tehát, hogy ettől nem tekinthetünk el. Ezért kell olyan ügyekben gondolkodni, amikben a jobb oldal együtt tud működni, és ezek a társadalompolitikai dolgok, a gender kérdés, minden igazi jobboldali, konzervatív, gondolkodó, vallásos ember elutasítja azt a gender politikát, ami Nyugat-Európában tényleg mindent borít, meg az Amerikában, meg Kanadában, meg Ausztráliában, de ezek összehozzák a jobboldali gondolkodókat. De ilyen a háború kérdése is egyébként. Lengyeleket nézve, igen, de Meloni asszony nézve. Igen, a lengyelek ott már és kevésbé az van ez olaszok, az egység. Ott geopolitikai értelemben is, meg a történelmük, és főleg a lengyelekre értem ezt a dolgot, ott azért egy meghatározottság van. És migráns kérdésben is azért az olaszok ugye egy kicsit más érdekeltség. Igen, a migráns kérdés még szerintem úgy, ahogy ezt ide lehet venni az együttműködés és részben és igen, részben nem. terén. Igen, de főleg a társadalompolitikai, meg az, hogy az identitásunk lényeges, a történelmünk lényeges, a woke ideológiával szemben fel tudunk lépni, az őrültség ellen, a józanság szaván tudunk beszélni, és ezek így felülírnak sok mindent. Persze a nemzeti érdekek azok mindenhol mások, és ahogy említette, Lengyelországnak is más az érdeke, az olaszoknak is más az érdeke, az olaszokat gondolhatjuk, hogy gazdasági okok miatt is hát hogy mondjam, más az érdekük sok tekintetben itt az ukrán válsággal kapcsolatban is, mert hogy gazdaságilag olyan államadóssággal küzdenek, ami azért békjó az olasz kormányon, és nem tudnak olyan szuverén politikát folytatni, mint Magyarország tud, de Magyarország leküzdötte ezt, mert az államadósságot is tudtuk csökkenteni, felmondtuk az IMF szerződést, tehát a globális nagyhatalmaknak, meg a globális játékból ezeket a dolgokat ki tudtuk venni, de egy kétharmados felhatalmazású kormány volt. És azért lazítottunk ezeken, tehát azért azt nem mondhatjuk sajnos, igen, hogy függetlenek lenni. Persze nem tudunk függetlenedni mert Magyarország egy kitett gazdaság, és ami nem azt mondom, hogy baj, mert nem zárkózzunk be, de azokat az alapokat meg tudtuk teremteni, hogy nem dőlünk be egy-egy válságra. 2010-ben, 2008-ban bedőlt az ország az elhibázott gazdaságpolitika miatt. A szuverenitás a gazdaságpolitikában is lényeges, és megvan a szuverenitásunk, ki tudtuk küzdeni magunknak, de ez volt egy kétharmados felhatalmazása a kormányzatnak. Ez Nyugat-Európában nincs meg. Sőt, hát látjuk, hogy Hollandiában is a jobb oldal nyerte a választásokat, de maga a rendszer olyan, hogy nem tud hatalomra kerülni, igen, mert... Hogy ott van Németország egy eklatás példája annak igen, lehet itt sorolni. Most reménykedünk Ausztriában, ahol választások lesznek, hogy ott a Szabadságpárt ismét tud nyerni, és tudja vezetni az országot, de nem egyedül. Tehát koalícióra kényszerülnek, mert a rendszer az olyan, a berendezkedésük, ami megköti a kezüket. Tehát tárgyalni kell a koalícióról, mert akkor lehet Hollandiában is egy működő kormány, ha mindenkivel letárgyalja az adott politikus azt, hogy tényleg megszavazza a parlamenti szavazáson a kormány kinevezését, a parlament. Magyarországon nincs ilyen, mert akkor a felhatalmazás támogatottsággal rendelkezik a Fidesz-KDNP jelenleg is, meg az elmúlt 14 évben most már, hogy nincs megkötése. Sőt, hát Magyarországon választások közben is megkérdezik az embereket. Tehát lehet sorolni a népszavazástól kezdve ezeket a dolgokat, hogy Magyarországon az emberek el tudják mondani a véleményüket, és ki tudják fejteni azt, hogy támogatják a kormányt, vagy nem támogatják a kormányt. A magyar emberek támogatják a kormányt, és így tud kimenni Brüsszelbe tárgyalni Orbán Viktor is ilyen felhatalmazással. Ez Nyugat-Európában nincs meg. Nyugat-Európában mindig a pengejélen táncol egy-egy politikus, és a saját sajtójának is, ami baloldali, nagyjából Nyugat-Európában is beszélnie kell, és különféle érdekek határozzák meg, nem az ő saját politikai érdekei sokszor,
Tehát nem az adott kormányé, hanem valakinek megint mindig meg kell felelni. Magyarország ebből a helyzetből könnyű helyzetben van, de ezt ki kellett harcolni, és kiharcoltuk. Egy-két szót beszéljünk még a kampányról, milyen erősségű kampányra számít. Ugye azzal kezdtük, hogy gyakorlatilag egy sokkal nagyobb figyelmet kap már most ez a választás, és tényleg valóban, hogy ugye 2004-ben csatlakoztunk az Európai Unióhoz, hát évekig abszolút szerintem nem is foglalkoztunk azzal, hogy mi történik Brüsszelben. Most egyre jobban ott van a figyelem. Mire számíthatunk a következő hónapokban? Az Európai Uniós választásokon, Magyarországon is, meg mindenhol, Európában kisebb a részvétel, mint egy országgyűlési választáson. Most ez egy kivételes helyzet lesz, mert az önkormányzati választással együtt fogjuk Magyarországon megtartani az uniós választást. Így azt reméli az ember, meg azt remélik sokan, hogy nagyobb lesz a részvétel, mert hogyha már az önkormányzatira valaki elmegy, hogy saját polgármestert, meg képviselőtestületet válasszon, akkor már ott van egy listás szavazás, az uniós választás, plusz egy lapot kell kitölteni, hát már miért ne töltenék ki. Na most ilyen még nem volt. Tehát ezért is kalkulálni kell. Ezért nem tudjuk, hogy milyen lesz a részvétel. Nem szokott olyan magas lenni egy önkormányzati választáson sem a részvétel, mint egy országgyűlési választáson. Én gondolom, hogy most sem lesz olyan magas. De az éles helyzet, a választás és egy kampány az nagyon fontos időszak, és a következő hónapokban önkormányzati, meg uniós kampánnyal is fogunk szembesülni. Persze, mint mondtam, ez dinamikus rendszer a politika, tehát ez már folyik. Tehát nincsen adott pont, hogy na most akkor vége volt az országgyűlési választásnak, és mindenki hátradőlt, hogy na most akkor nem kell csinálnunk semmit 2 évig, vagy 3 évig. A politika az mindig egy harc, és nincs lezárult időszaka. Úgyhogy most zajlik. Az egy jó kérdés, hogy ezek az európai folyamatok, amiket látunk, mennyire fogja motiválni azokat a rétegeket, akik elégedetlenek. És mennyire fogja motiválni azokat, akik azt mondják, hogy hát inkább ezeket a liberálisokat, mert hogy ez olyan jó volt, a saját szavazóikat mennyire fogja motiválni. Én nem hiszem, hogy az ellenkező oldalt fogja motiválni, én inkább azt gondolom, hogy az elégedetleneket fogja motiválni azok a képsorok, amiket látunk a híradókban, meg az interneten, meg mindenhol, szembe jön velünk a valóság. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a jobb oldal számára egy sikeres választás lesz, de nagyon nagy háború lesz. Itt Európa szuverenitásáról fontos ez, mert mindig Magyarország szuverenitásáról beszélünk, ami nagyon fontos a számunkra. De azért, hogyha egy kicsit kinézünk Magyarország határain kívülre, akkor látjuk, hogy Európa sodródik. És Európa nincsen önálló karaktere az európai politikának. Azok a politikusok, akik vezetik, azok nem, tehát nem olyan súlyúak, mint egykori Thatcher asszony, vagy a Kohl kancellár, vagy akár Mitterrand elnök is, hogyha már baloldalról kell példát hozni, nincsenek olyan politikai egyéniségek, karakterek, akik súlyt tudnának adni egy-egy lépésnek, és át tudnák látni, vagy egyfajta elképzelésük lenne a jövőről. Most a magyar miniszterelnököt tudom ide ellenpéldaként hozni, de Magyarország most akárhogy szomorkodhatunk ezen, hát ilyenek a határaink sajnos Trianon óta. Ezzel kell szembenéznünk, hogy kis ország vagyunk, közepes ország vagyunk, de a politikai értelemben a mi szavunk annyira nem számít, most viszont számít, és remélhetőleg Orbán Viktor szava megszólítja a német szavazókat is, megszólítja a belga szavazókat is, a holland szavazókat is. Látják, hogy van egyfajta alternatíva, amit fel tud kínálni ez az oldal, és ez az alternatíva a józanság alternatívája a gazdaságpolitikában is, és a geopolitikában is, és ez egyfajta változást érhet el majd Európában. Ez egy optimista forgatókönyv, aztán lehet, hogy a harmadik, meg a negyedik, meg a második majd egymással összeül és megtárgyalja, és ők lesznek a nyertesek. Reméljük nem ez lesz. Én optimista vagyok, és arra készülök, hogy változás lesz Európában. Hajrá, így legyen. Én is ebben bízom. Azt nem tudom, hogy optimista vagyok-e, de bízom minden esetre. Pinrock Tamásnak köszönöm, hogy itt volt. Köszönöm.